Sziasztok! Ez egy újabb horgászós videó. Most ezen a helyen vagyunk, eredetileg nem itt szoktunk lenni, hanem egy picivel odébb, nem sokkal. De mivel ott is ilyen saras volt nagyon, ezért úgy, mint itt is. De hát itt leülünk majd oda. Úgyhogy ja. És amikor merítettünk, most nézem a folyóból, akkor meg egy vízipók is sikerült valahogy. Na ja. Most vettünk egy ilyen csúzlit. Majd kiderül milyen, de én nem tudom. Most vettük, még teljesen új. Ez ilyen házi kaja, halkaja, és megy bele a konzerves kukorica, és ezt meg összekeverjük. Ebbe a romába fogunk a kajába belerakni, ott készül. Úgyhogy ja, epres. Rakod? Most próbáljuk majd a csúzlit. Addig nagyon jól sikerül. Nagyon rossz ez a csúzli. Tehát, hogy egyet lőttünk, vagy kettőt, ami be is ment. Úgyhogy nem érte meg. Az előbb valami nagyon meghúzta, azt utána nem húzta meg újra. Másfél kukoricát megevett. Úgyhogy ja, most újra bedobtuk. Most már be van dobva mind a két bot. Majd kiderül, hogy mizu vele. Ja. Na most már le van szórva mind a 3 bot. Ezen van bojli, ezen kukorica, azon meg gliszta. Hát még mindig nem sikerült semmit fogni. De ja, még mindig nem fogtunk semmit. És az egyik bot ott beszakadt. Úgyhogy, ja. Még mindig nem fogtunk semmit. Itt meg valószínűsíthetően van egy pocok. Ki akarjuk csalni, de nem tudjuk. Na hát, ha majd. Most kilisztával próbáltuk, és elég sokszor húzta meg a zsinort. Úgyhogy ja. Így napvége felé konkrétan majdnem egyszerre mozdult meg a 2 bot, és az egyiken jött is a kapás, utána apa átvette, és utána a másikon is jött egy kapás, mindjárt meg is mutatom. Itt van a kapás, nem ez a fakanál, csak hirtelen ebbe tudtuk beletenni őket. Basszus. Egy szép kis dívér. Hol vagy? Másik kis dévér. Igen, 2 dévérecske. Ez egy jó nagyobb. Itt van. A másik, nem tudom hol van. Itt van. Ja. Na, az van, hogy ez a videó 2 részre lesz bontva. Úgyhogy ja, vagy 3-ra. Úgyhogy ja. Sziasztok!